nagy mesterem volt nekem is az imádság művészetének az elsajátításában, vagy legalábbis az elindításomban, az imádkozni tudás terén. Úgyhogy ha már imádság, akkor én azt szeretném kérni a jelenlévő közösségtől, hogy imádkozzunk. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Ó jöjj, üdvözítő, beteljesült már az idő, tört át az ég zárt ajtaját, vár a világ sóvár barát. Megnyílt az ég harmadozva, megváltunkat, hogy lehozza. Így telepői, nyíljatok szét, hozva Jákob fejedelmét. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Ámen. Károly, igen, parancsolj. Nagyon köszönöm a meghívást, a bizalmat, mindenkit én is sok szeretettel köszöntök ezen az estén. Gondolom, hogy lesznek nagyon ismerős gondolatok, amiket mondok, de mikor készültem, akkor ezek úgy a szívemen voltak, hogy ezt elmondjam nektek. Én abban bízom, hogy érthető leszek. Ha közben lenne kérdés, akkor majd a végén tegyétek föl, jó? Hogyha megszületik bármivel kapcsolatban, nagyon szeretettel venném, ha lenne egy ilyen kis közös dialógus, nem csak én beszélnék. Ezt a címet kaptam, hogy a keresztény spiritualitás mindennapjaink gyakorlatában. 4 témáról fogok beszélni. Az egyik, hogy mi a keresztény spiritualitás, aztán az akadályai ennek, hogy kibontakozzon, aztán a harmadik a lelkiség, vagyis a spiritualitás kapcsolata a megtestesüléssel. Ugye most ünnepeljük ezekben az időkben a megtestesülésnek a látványos formáját karácsonykor. Szüntelen ima, ez lesz a 4. pontja mai estének, szemlélődés, új életszemlélet. Kezdjük azzal, hogy mi is a keresztény spiritualitás. Valójában én lelkiségnek fordítanám, de a Szentlélekben, nem a psziché, hanem a Szentlélekkel való kapcsolatunk. Teret ad Isten lelkének, hogy feltárhassa nekünk az igazságot, és gyakoroltassa is azt, hogy igéjének befogadásával gyógyítsa a kapcsolatrendszerünket. Istennel, egymással, önmagunkkal. Egy szentlelkes képet látunk. Möllertől idézem ezt, amit itt láttok. Szabad tegeződni, ugye? Igen, nyugodtan. Majd viszont is a spiritualitás sokkal inkább az, amink nincs nekünk, amit Isten ajándékoz nekünk, és ami által kapcsolatba tudunk lépni Istennel és az emberekkel is. Isten lelkét úgy befogadni, hogy személyesen formáljon és meghatározzon minket, ez a spiritualitás. A Szent Lelket befogadni, hogy ő formáljon és ő legyen az Úr az életünkben. A nyitottság és befogadókészség a minket körülvevő valóság titkára. Ezt nagy V-vel is lehetne írni. Mert a valóság is ez nagyon nagy örömhír, amikor úgy arra gondolok, hogy ez a nagy magyar valóság, vagy ez a valóság, hogy az az Isten. Szent Pál azért erős, mert lehet gyönge. És nem kell többé bevakolnia a létén levő szakadást. Möllertől van ez az idézet tehát. Ugye egy jó farizeus azért mindent megtett azért, hogy mindenkinél jobb legyen. És olyan módon fogott padlót, hogy szüksége volt arra, hogy megtalálja a harmóniát azzal, hogy jó akar lenni, és közben az ellentétét csinálta, mint amit az Úr akart volna. Erre úgy rádöbbenni egy jóra törekvő, mélyen vallásos embernek az krízis. És
ezért, hogy megnyílt arra, hogy ő lehet gyenge, mert az Isten az ő ereje, be is tud áradni a karisz, a kegyelem. És ez karizmákat tesz nyilvánvalóvá Szent Pálban, de mindenki másban is. Krisztusra tekintve nyitva hagyja azt a rést, az a megtört szív rés támad a bűneinken keresztül, a gyengeségeinken keresztül, ezen beáramolhat a Szentlélek gyógyító levegője. Lelkesnek lenni, eszembe jutott erről a szóról, lelkesedni, tüzes lelkűnek lenni. Ez egy olyan égés, ami mégsem elégés, mégsem kiégés. Nagyon gyakori ma a kiégés. Szerintem a fő gyógymód az, hogy tüzes lelkűnek lenni. Nem a semmiből, hanem tele vagyunk ajándékkal, ha ezt befogadjuk, de ehhez komoly tudatosítás kell minden nap sokszor, akkor lángolni fogunk, égni, de nem égünk el úgy, mint az égő csipkebokor. Újuljatok meg lelketekben és értelmetekben, mondja az Efezusi levél, de a római is mondja, hogy újuljatok meg gondolkodásmódotokban. Ez a megújulás csak a Szentlélek által lehetséges. A cél végső soron nem az, hogy a konkrét problémáinkat megoldjuk és gondjainkat, hanem hogy fogékonyak legyünk Isten szeretetére, mert ő maga a megoldás, amely nekünk ajándékozott Szentlélekkel kijáradt a szívünkbe, ez a szeretet. És nézzük meg, milyen akadályai lehetnek annak, hogy a spiritualitást megéljük a mindennapjainkban. Ez az ima akadályai is egyúttal. Nincs jelen bennem az a szándék, hogy Istenre irányuljon a figyelmem, hanem más van a figyelmem központjában, az akármi lehet az ebéd, a munka, egy ember, és nem térek vissza ahhoz az irányuláshoz, hogy Istenhez szeretnék fordulni szívből. Második akadály az lehet, hogy görcsös igyekezetem van, mintha minden rajta múlna. Ilyen teljesítményszemlélet szorongat, és félelem a hibázástól. A harmadik akadálya lehet annak, hogy kibontakozzon a spiritualitás, a lelkiség, hogyha hanyagság van bennem, semmi nem múlik rajtam az imában. Negyedik az elkalandozás, és ekkor 3 hiba lehet, ha észreveszem, hogy elkalandozok ima közben. Az egyik, hogy elfolytom, tehát nem tudatos bennem, és így valahogy lenyomom, és nem akarok tudomást venni róla. A másik, hogy szóba állok vele, és így el tud vinni a jelenből, a jelenlétből, most már mindegy hozzáállással. Most már úgyis elment a figyelmem. A harmadik lehetőség itt, ami az elkalandozáskor egy hibás magatartás, hogy elkezdek harcolni vele. Vagy agresszív leszek. Ennyit nem bírsz figyelni, nem bírsz koncentrálni fél percet, tehát mikor ilyen durvák vagyunk magunkkal, hogy, és akkor így leírjuk magunkat, pedig nem vagyunk az önmagunké, az úréi vagyunk, így nem érdemes rosszakat mondani, mert az úr tulajdona vagyunk. És akkor, ha agresszív vagyok, vagy harcolok, küzdök, kínlódok, akkor figyelmem még jobban oda kötődik, és ezzel hatalmat adok annak a témának magam fölött. Segít az elkalandozáskor, ha ránézek arra a képre vagy gondolatra, ami befutott váratlanul, mint egy futó gondolat, egy váratlan vendég, de nem tartozom neki azzal, hogy vele foglalkozzam. Megmondom, hogy ide ülhetsz mellém, gyere te is, imádkozunk most. Visszatérek a belső szobámba ahhoz, akivel együtt voltam. Az 5. akadály lehet abban, hogy az ima életünk, a spiritualitásunk ki tudjon bontakozni. Péternél látható ez, amikor ő kérésére Jézus kihívja a bárkából a vízre. Jézusnak ez nem volt olyan fontos, csak Péternek valami miatt. Akkor a hullámokon járva egy ideig minden rendben, csak akkor kezd süllyedni, amikor a figyelme lejön Jézusról. Ez egy elkalandozási forma. És süllyedés visszatéríti. Ez is egy jó kép számunkra, hogy hogyan térhetünk vissza jó irányba, jó fókuszra. A 6. akadály lehet a ima útján, hogy kellemetlen érzéseink közepette elkezdünk menekülni pótcselekvésekbe. Vannak szent pótcselekvések is, de elkezdek énekelgetni. Most arra gondolok, hogy semmi baj, az is egy imaforma,
Csak ha például egy igével akartam imádkozni, vagy szemlélődve, vagy egy kép meditáció, akkor az énekelgetés közben az lehet, hogy csak menekülés lesz. Mert valamiért kellemetlenül érzem magam. Pedig azok az imaidők nem olyan borzasztó hosszúak általában, hogy nyugodtan maradjak benne. Vagy elkezdek filozofálni, elemezni dolgokat, tervezgetni a jövőt. Vagy más imamódra váltok, egyéb tevékenységre. 7. ilyen akadály lehet, hogy elvárás van bennem, előírom az Úrnak, hogy melyik ajtón jöjjön be. Tehát nem vagyok nyitott, és ezért észre sem veszem, hogy már rég ott van. Más irányból látogatott meg. Elvárom, hogy úgy szóljon, mint múltkor, vagy úgy, ahogy a másik embernek. Ezek mind ilyen összehasonlítások. Nem csak a másik emberrel tudom összehasonlítani magam, hanem saját magam múltkori Isten élményével is. De az Úr mindig újat, mindig meglepetés, és nagyon különböző lehet mindegyik imánk, és szabad is annak lennie. A 8. akadály az lehet, hogy félek, hogy nem is az Úr szól, csak én találom ki. Testvérek, hogy kegyelmi életet élünk, az azt jelenti, hogy élünk a szentségekkel, és az Úr felé fordítjuk a szívünket, ez a törekvésünket, benne bízunk. Engedjük magunkat naponta megtéríteni, és leülünk imádkozni, teljesen biztosak lehetünk benne, hogy az Úr vezet. Az ellenség a sátán bonyolít ilyenkor, meg komplikál, hogy nem biztos, hogy az Úr mondja. Hát ha az igével összhangban van, amiről szó van, és te imádkozni ültél és bízol az Úrban, akkor még mondhatod is neki, hogy Uram, ha nem mutatsz mást, én ezt fogom venni, hogy ezt mondtad. Nagyon egyszerű az ő gyerekei, ez ő tudja, hogy kik vagyunk. A 9. akadály lehet, hogy valami feldolgozatlanság újra meg újra elterel. Hát van valami fontos téma az életemben, amit nem tettem helyre, nem szántam rá időt, energiát. 10. lehet, hogy az elejére írhattam volna, hogy fizikai szervi gondok, például hiányok, alváshiány, éhes vagyok, nem ettem, mozgáshiány, levegőhiány, vagy valami konkrét betegség, ami meghatározó számomra. Maga a betegség nem akadálya az imának, csak az, hogyha szükségem lenne valami kezelésre, és nem teszem meg, nem lépek semmit. A 11. a kiengesztelődés hiánya, akkor van legalább egy ember, akivel keményé vált a kapcsolat, és nincs bennem az irgalom, a részvét, ami az Úrban van. Egy belső fal, amiről letereg minden isteni érintés. Én zárultam be egy börtönbe. 12. az okkultizmus, tehát jóslás, horoszkóp, asztrológia, New Age, ezen belül például agykontroll, valláspótlékok nagy piaccal, ez is egyfajta önszórakoztatás, öngyógyítás, pótcselekvés lehet. És a 13. írtam akadályként az elégedetlen, vádló, negatív hangokat, amelyek könnyen kialakulnak bennünk, az önzés, vagyis egoizmus, amikor szétszóródok a múltban és a jövőben, és nem vagyok itt és most. A Szentlélek az, aki leleplez. Ez nem kellemes, mikor éppen ezt teszi, és feltárja az igazságot. Kivetköztet minden álságból, minden szélhámosságból és illúzióból, de egyúttal ő mindig fel is öltöztet Krisztusba. A gonosz lélek épp fordítva működik, ő fedez, palástól takar, ez nem is nagy gond, sokkal nagyobbakban van, hogy ilyeneket mond, majd egy ponton lerántja a lelket és mezítelenül cserben hagy. A Szentlélek segít abban, hogy rájöjjünk, hogy az ego, az önző, hamis énünk, mindenkinek van ilyen. Én buboréknak hívom sokszor, vagy lufinak, ez ízlés kérdése. Azért, mert üres, mert felfújt ólyag, mert ki tud durranni, sérülékeny, és köszönöm. És nagynak látszik, meg színesnek, de valójában nagyjából semmi. És rendkívül érzékeny. Nem mi vagyunk, testvéreim, nagyon-nagyon érzékenyek az igazi énünk, mert virtuó anyagból vagyunk készítve. Isten a saját képére és hasonlatosságára alkotott, hanem a hamis énünk nagyon érzékeny. A hamis énünk sértődékeny, nekem ez meggyőződésem. És nagy ajándék, amikor a Szentlélek
engedi, hogy eseményeken, embereken, akár más egoizmusán keresztül kidurranjon az én egoizmusom. Ennek mindig szabad örülni, nem rögtön szoktunk, mert ez a világdráma élményünk van tőle, de egy idő után rádöbbenhetünk, hogy ez a kiábrándulás, vagy illúziórombolás, csalódás, más néven ez ajándék. A mennyországban majd úgy fogjuk látni. Ha akarod, már elkezdheted ünnepelni. Ha gyújtasz gyertyát, virágot, teszel, az segít. Hogy emlékezzél rá, hogy ez nem nagy baj volt, hogy a más ilyet mondott rólad, vagy nem az lett, amit akartál, ezek a csalódások. Nekünk van tervünk, hogy mi legyen az életünkkel, de van ennél egy jobb terv is. Most pont erről beszélgetünk, a spiritualitás, a keresztény, az Isten nagyon jó tervére hagyatkozik. Abban bízik, hogy az egy még jobb terv. Nekünk is jó a fantáziánk, nem vitás. De van egy sokkal hatalmasabb fantázia, és az köti össze a szálakat, amit rögtön nem látunk át, hogy ebben mi a csuda lehet a jó, csak hosszú távon, főleg a mennyországból visszanézve. Most marad a bizalom, a hit. A valóság meg van váltva. Az azt jelenti, hogy bármi történik, onnantól, hogy Krisztus megváltott minket, a javunkra válik. Ez egy óriási ígéret, nem olyan aranyos kis idézet, csak római levélből, hogy az Isten szeretőknek minden javukra válik, hanem döntő. Néhány negatív hangot mutatok, ilyen, hogy én élek. Hát még lélegezni se tudunk, meg a szívünk se azért, mert ügyesek voltunk ma. Így döntöttünk, hogy ma mégis éljünk tovább. Én csinálom. Ha összeszedem magam, mindent megoldok. Ura vagyok a helyzetnek. Miért? Azért vagyok egészséges, mert vigyázok magamra. Gyermekemet jól meg tudom nevelni. Ezzel semmi baj nincs, csak túlhangsúlyt kap az én. És az már egoista, az már üres, az már nem az Úr. És erre ő azt mondja, hogy én vagyok a szülőtő. Hát amikor Isten azt mondja, hogy én vagyok, az az Isten név. És aki bennem marad, és ő benne, az bő termést hoz, mert nélkülem semmit sem tehettek. A szívdobogás sincs hatalmamban, pedig azon múlik. Minden az mozgatja a testemet. És látjuk, eltűnt a negatív hang. Ha jókat mondunk, igazságokat, ez nagyon döntő a felülírás, akkor a negatívak eltűnnek. És néhányat még hadd mutassak, ilyen negatív bebeszélés, így is hívja Evagrios a 4. században. Ő 600 ilyet összeírt és 600 igét rá. És ez egy nagyon jó tanulmány, hogy lehet ezeket felülírni. Most néhány példát mutattam a felülírásra, de például az, hogy jár nekem, megérdemlem. Vannak ilyen reklám, ezt a szót kerestem közben. Tehát vannak ilyen reklám, hogy jár neked, meg megérdemled. Tudom magamtól, hogy mi a fontos, mire van szükségem. Mi a jó és mi a rossz. És hogy mi az igazság. Jó és rossz tudás fájáról való eszegetés máig tart. Mindig éreznem kellene Istent. Mindig boldognak kellene éreznem magam, főleg ima közben. Nem vagyok a helyemen, máshol kéne lennem. Meg egyszerre több dolgot kéne cselekednem, csak sajnos nem megy. Ezek mind hazug hangok. Olyan hétköznapiakon aranyosnak tűnnek, de meg a nem érem utol magam, meg nincs időm, alul van. Meg kéne változnom, de nem tudok. Ezek nagyon, nagyon erősen negatív, gonosz hangok. Az imámban nem történt semmi. Itt a kozmosz ura, együtt vagytok, aki szüntelenül munkálkodik, létezik, hogy ne történjen semmi. Hát az lehet, hogy szívműtét volt, csak éppen érzéstelenítettek, meg altattak. Nem éreztem belőle semmit, hát az nem baj. Sőt, inkább néha jó is. Tehát nem hibázhatok. Csak az van, amit tapasztalok, érzékelek, meg tudok mérni. Ez van nagyon tudatos. Bizonyos emberek utamban vannak, akadályoznak engem az életszentség útján. Örömhírként mondom, hogy soha. Nem, ez egy téves eszme. Hadd mondjam, mi most a spiritualitás síkján beszélgetünk, jó, mert van fizikai sík, az lehet, hogy ott valaki akadály és átesek rajta, vagy belebotlok, ilyen van. Pszichésen elképzelhető, hogy valami nehézségek támadnak, nehéz életutak, visszaélések, abúzusok. Ilyen világos, hogy van. Spirituális dimenzióban ez a nagy örömhír, hogy itt nem lehet minket valójában megsérteni. Itt van egy nagyon nagy védelmünk. Ez az Isten képiség. Ez a szívünk legmélye, amiről azt mondta Evagrios, hogy ég. Hogy ez nagyon jó. Ez az Isten bennünk.
nézzük meg a harmadik pontját ennek a mostani tanításnak, a lelkiség kapcsolatát a megtestesüléssel. Nézd csak, nagyon érdekes, hogyha berendezzük a három elemet, akkor mondhatjuk mondjuk, hogy az Atya a tűz, emésztő tűz, aki az égő csipkepokorban megjelenik, a tűzoszlopban vezeti a népet, stb. A Szent Lelket is szokták néha tűzzel ábrázolni, de rendeljük most az Atyához a tüzet. A Fiú a víz, harmatozzatok egyek onnan felülről, ugye most adventben is énekeljük, élő víz folyói fakadnak, a lélek, a víz is amúgy szimbólum kapcsolódik a Szentlélekhez is, de legyen most a Fiú. És a levegő, a lélegzetvétel, a szellő, enyhe szellő és a szél zúgás, akár a vihar, az a Szent Lélek. Tehát látunk már három elemet, és most jön a negyedik, a Föld. És nézd, milyen szép az, hogy Isten a Földre testesül. Hogy mindegyik elemi erő érvényesüljön az életében és a miénkben is. Velünk az Isten. Egy tenyéren elfért ő is. Ne tévesszen meg minket a kicsisége, az ostjában sem, az oltári szentségben sem, a kis emberekben sem, kisbabaságában sem, a jászolban. Ő ugyanakkor folyamatosan a kozmosz ura. Mivel az ige testé lett, ezt Szent Ágoston mondja, és közöttünk lakott, a születésével szemírt készített, egy gyógyszert, a szemkenőcsöt, amellyel a szívünk szemét bekenjük, tehát a szívünknek van szeme. És megláthatjuk alázatán keresztül a fenségét, a jászolban, kicsiségén keresztül a hatalmas nagyságát. Azt tud ilyen ártatlan, kicsi, védtelen lenni, aki nem fél. Akinek nincs veszteni valója. Senki más ilyet nem tenne. A dicsőségét senki nem láthatja, csak ha meggyógyul a test alázatossága által. Szép ez a kifejezés. Test. Az nagyon kedves Istennek a test. Sok mást is hallottunk a testről, ami nem volt pozitív, de most szeretném nagyon hangsúlyozni a spiritualitás témájában, hogy Isten szemében a test, az anyag, az fantasztikusan jó. Ami nem jó, az nem a test és az anyag, az valami más. Az az egoizmus, az a hamis gondolkodás, az a hazugság. Ez köze sincs magában a testhez, meg az anyaghoz. Isten megtestesülése óta már nem válik el a földi és az égi. A test, anyag és a lélek. Az ember és az Isten már nem válik el. A kint és a bent. A profán és a szent. Testünk nem a lélek börtöne, hanem a Szentlélek, a lélek temploma. Ezért úgy kell bánnunk vele, mint egy szentéllyel. Ez egy komoly meghívás, ez egy komoly megtérésre szólít minket. Jó, nem a testünkkel van gond. Tükörben nézünk, tetszik, nem tetszik, térjünk meg ahhoz, hogy Istennek tetszik. Jó, ez most nagyon komolyan merem mondani. Tehát ahogy ő egyben lát téged, arra ő igent mond, ma is látja, hogy amit alkotott, az jó. Az életszentség, a misztika, a szüntelen ima, a spiritualitásról beszélgetünk, Szentlélekben való élet, a szemlélődés, kontempláció, nem kevesek előjoga, nem néhány felső 10 000, néhány szent eljut ide is, hanem minden embernek szóló egyetemes hívás. Még csak nem is csak a keresztényeknek. Hát akit Isten a képére megteremtett, az mindenre hívja. És előbb-utóbb el akarja rá vezetni. Sok mindenen keresztül meg tudja tenni. Ha van személyes imaidőnk, csak akkor van esélyünk részt venni a szüntelen imában. És ez nagyon fontos, hogy a szüntelen ima tehát mindenkinek hívás. Mondhatjuk azt, hogy de Klára nővér, tehát te ott a hegyen, aranyos kis ruhában, meg nővérekkel, hát könnyű neked. Hát ez a dolgod, nem semmi más dolgod nincs, hát imádkozzál, de szerzetes, hogy erre adtad a fejed, de mi, hát dolgozunk, bocsánat. Méghozzá nem csak 8 órán. Erről még azért lesz szó. Tehát a szüntelen imát valójában a Szent Háromság végzi bennünk. Így is tudjuk, hogy bennünk a lélek imádkozik és sóhajtozik, de nem csak a lélek, az egész Szent Háromság keresztségtől belénk költözött. De mivel a képe vagyunk és hasonlatossága, minden embert a lelkiismeret erőjén belülről is indít.
és a mi éberségünktől függően bekapcsolódunk ebbe a bennünk zajló folytonos imába. Ébredj ember mély álmodból, ugye? Ez az éberség Jézus elég sokat beszél arról, hogy virrasztani, ez nem feltétlenül, hogy nem alszom, az is nagyon jó gyakorlat néha, de belekapcsolódni abba, hogy bennünk a lélek és az egész szent háromság imádásban van. Ez egy rendkívül jó társaság. Jézus mondhatta volna a földön Istenként, hogy ő nem vonul el imádkozni, mert úgyis egy az atyával. Ám ő hol éjjel, hol nappal, hajnalban elszökött, nem találták. Az atyához szökött, mert végtelenül vonzó eledele az atya akarata volt, amit mindig éhezett és szomjazott. Ez volt a kedvence. Ez volt neki a nassolás. Hogy futott az atyához, édesség, mikor benyúlunk a szekrénybe. És az életrendezés 5. sorrendje, Jálics Ferenctől tanultam, nagyon bölcsnek találom, és most azért vetítem ide, hogy hova is tegyük azt az imaidőt, hogy az egész életünk ima lehessen. Ez a sorrend a tervezést tekintve jelenik meg sorrendként. Az önmagunkkal, az Istennel és az emberekkel való szeretett kapcsolatunkért. Nagyon fontos, hogy osszuk be az időnket, ne sajnáljuk leírni. Én mindig kiózanodtam, amikor csináltam egy napi rendet. Én 2-szer annyit tudok betervezni egy napot, vagy 3-szor, mint ami normálisan belefér, és ez nem az Isten akarata, hanem ez az én egónak az akarata. És nagyon jó ezeket betervezni és rendszeressé tenni. Az első a pihenés. Ebből a passzív az alvás. Azt tudjuk felnőttként, hogy hány óra kell neked ahhoz, hogy normális légy. És azt ne azt nézegesd, hogy érzem magam. Jaj, most borzalmasan. Hanem azt nézd, hogy megvolt-e az a 7 vagy 8 óra. Úgy állítsd be az órádat. Ha megvolt, akkor meg légy nyugodt. Nem kell szimatolgatni, meg tesztelni, meg hőmérőzni, hogy épp hogy érzem magam, és akkor még aludjak-e még fél órát, vagy még egy órát. Nem kell állandóan csüngeni a saját élményeinket, hanem használjuk bátran az értelmünket az alvás témában is. Az aktív pihenés az pedig valami üdítő, felüdítő tevékenység, nyugodtan tervezd be már az első pontnál, a hetekben. Nem biztos, hogy minden nap, de legyen ott. És egy egészséges étkezés, ami rendszeres és nem nassolgatás. Második a mozgás. Lehetőleg friss levegő. Ez az első 2 betervezett pont arról szól, hogy önmagunkkal jóba vagyunk. Mint Isten ajándékával. A harmadik az Isten kapcsolat ápolása, ez az imaidő, a tiszta imaidő. Ezt beszélgesd meg az Úrral, hogy neked ez mennyi legyen egy nap. Ez nagyon különböző lehet, de legyen legalább 20 perc vagy fél óra mindenkinek. Férfiaknak, nőknek, munkás embereknek, fiatalnak, idősnek. Ha nem, akkor még ne gondolja senki, hogy át tudja járni az örömhír annyira, hogy az egész nap ima lesz. Mert különben az a cél, hogy az egész nap a munka is ima legyen. Aztán az negyedik az emberekkel való kapcsolat ápolása, de elköteleződésnek megfelelően a legközelebbieken kezdve. Hát mennyit vagyok a házastársal, gyerekkel, szülővel, közösségemmel, telefonok, internet, közösségi oldalak, hogy alakul, ne ahogy esik, úgy puffan a spontaneitás, nem kell nekünk is sorra ültetni, attól, hogy néhány ezt megtették. Az ötödik pedig a munka, ez a misszió, ez a küldetés, nem azért van a végén, mert legfeljebb nem maradt, mondd már, hanem azért, mert ez az első 4, ha nagyjából irányulásban a helyében, akkor sokkal oldottabb lesz a munkánk, a missziónk. Nem behúzott kézifékkel vezetgetünk. Most a pár szó a csendről, mert hogy ez is megtestesül valójában az életünkben, a csendben. Az nem múlik az önünkből is spontán feltétlenül, azt nekünk szervezni kell, az is meg kell szervezni, mint a napi rendet. Csend önmagában nem feltétlenül jó. Lehet az önző csend, volt, aki büntet, tehát vele nem szólok hozzád, és akkor valakiettől rendkívül kiakadt. Gyerekkorban biztos, hogy bántónak találtuk. Határozatlanságot rejthet, zavartságot, félelmet, szégyenkezést, gyávasságot, vagy sértett némaság. De a bizalom és a békesség is lehet a csendnek a tartalma. De attól függ a csend értéke, hogy mi az irányulása, vagy ki, és mi a tartalma. Isten csendje sosem néma. Mikor milyen nem szól az Úr. Nekem nem szól, másnak meg szól. Hát biztos ő szentel, vagy nem tudom.
olyan nem volt még, hogy valakinek ne szólt volna, mert egy ilyen Luci könyv van tele az ő szavaival. A másik, amit állandóan beszél, a teremtés. A harmadik, ami folyton beszél, a történelem. Hát ő ha valaki beszédes, hát úgy hívják a fiát, hogy ige. Cselekvés, történés, létezés, kifejező szó. Tehát olyan Isten nem szól, ez még nem fordult elő a történelemben. Az lehet, hogy most valami külön bejáratú szót én nem kapok, de valószínűleg azért, mert Isten appellál arra, amit már mondott nekem. Nagyon gyöngéden kedvesen, de meghív, hogy azt hallgassam. A Isten csendje az mindig rám hallgatás, ránk figyelés. Exupéry szerint a szeretet és a figyelem a szinonim. Csendben való figyelem. Szeretni annyi, hogy figyelsz. A csend az egy szófogadás. Éber figyelem, tehát jelenlét, és megeleveníti a kapcsolatainkat. Szent Benedek számára nem a hallgatás fegyelme volt a meghatározó, milyen fegyelmezettek vagyunk, hogy most nem beszélünk, hanem a tisztelet, amely nyitottá tesz Isten misztériumára a csendben, a szóban és az emberekben. Tehát amikor odahallgatok, nem beszélek vele, meghallgatok valakit, akkor a misztérium, Isten kibontásra váró titka előtt állok meg tisztelettel. A hallgatás tehát arra van, hogy ezt az Isten jelenlétével való áthatottságot ne törjük meg. Hanser Grün mondta a Hallgatni Arany című könyvében. Tehát azért hallgatunk, hogy az Isten jelenlétével való áthatottságot ne törjük meg. Fegyelemnek tehát csak akkor van értelme, ha figyelem származik belőle, figyelem meg szeretet. A hallgatás célja, hogy felfedezzük Istent, hogy jelen legyünk a pillanatban. Egyé váljunk Istennel, bensőnk soha el nem apadó forrásával. A csendben nagy esélyünk van találkozni a bennünk élő szent háromsággal. A csend nagyon jótékony hatása az is, hogy megmutatja az igazit, de leleplezi a hangot, az egót, ami óember, áll, én, önző, én, felfújt hólyag. És teret ad, hogy ez meghalljon. Hát mikor igazi csendben vagyunk, akkor kiderül, hogy a duzzlogásom, a sértettségem, lehet, hogy évek óta hordozok neheztelést, az valójában egoista, az én önzésem. Lehet, hogy más is hibázott jobbra-balra, meg akár bűnözött is, de az, hogy én ezt ilyen hosszan nehezteléssel hordozom, az már az én lufim. 2 lufi találkozik, vagy több. És ezt a csend nagyon segít nekünk látni, mert ha mindenfélét csinálunk, meg zajok vannak, akkor nehezebb észrevenni, hogy az igazi énemben működök éppen, vagy nem. Az világnak meghalni, hogy Istennek éljünk. A világ, amit Isten teremtett, egy zseniális. Testvéreink, keresztényként mi legyünk ennek a szószólói, jó? Lehet, hogy vannak emberek, akiknek sötét a világképük, de az nem mi legyünk. Azok nem mi legyünk. Isten ma is látja, hogy rendkívül jó, amit alkotott. Ja, persze van, amit elrontottunk, vagy a légkörszennyezés, vagy környezetszennyezések dolgok, de nehogy ide irányítsuk csak a figyelmünket, hogy mit rontottunk el. Ekkora nagy hatalom azért nem vagyunk. Isten a főnök, és soha nem volt még egy pillanat sem, hogy ne ő lett volna az egyetlen úr. Tehát amit ő jónak alkotott, az ma is jó. Nézd meg a kisvirágot, a jégvirágot, a mókust, a gyöngyvirágot, nézd meg az embereket, az arcokat, a szervezetet, egyetlen sejt működését. Még a papucsállatka is egy csoda. Nem ám az ember. Ha csendben vagyunk, akkor van esélyünk az ítélkezésről lemondani, még a belső beszédben is. Nem csak kifelé, hanem belül is. És akkor szabadon feltárulhat a lényege egy embernek, ha nem ítélkezünk róla. Ez nem azt jelenti, hogy a beszédét, a tetteit nem ítélhetem meg, az meg is kell. De a szemét soha. Azt, akit Isten lát, a szívét. A csendből születő mély ima, az nem zárja ki, szorítja ki a többi imaformát, hanem elmélyíti azokat. A közösség csendjében pedig különös erő rejlik. Ha voltál már ima közösségben, teljesen csöndben, és akár csak 5 percig. És a beszéd beszédjeiről, még mindig a csendnél vagyunk, ezt nekünk meg kell teremteni, hogy legyen csend. Föl kéne írni receptre bizonyos adag csendet minden nap, minőségi csendet. A 4 ilyen veszélye van a beszédnek, veszélyt hordoz. Kíváncsiság, ez
szétszottságot és felszínességet okoz, ítélkezés, amiről már volt szó mások felett, ez belső beszédben is, és még hadd mondjam, a pozitív ítéletek is. Tehát még a dicséreteknél is érdemes a Szentlélekre figyelni, hogy hogyan bánjunk velük. Az is, ha olyasmire vonatkozik, amit csak Isten láthat, akkor nem a mi felségterületünk. Torz dicsőségvágy, mert a dicsőségvágyat Isten ki akarja elégíteni, azért adott nekünk ilyet is. Ő akar dicsőségre emelni, nem kispályás módon, de ha mi emberektől várjuk, emberektől keressük az elismerést, akkor torzul, és ez is veszélye lehet a beszéd, sok beszédnek, sok az alja, mondják. És a negyedik, a belső éberség elhanyagolása. Tehát ez a virrasszotok, legyetek éberek. Ha sok a szöveg, amit hallgatunk meg, amit mondunk, nagyon sok, akkor nem tud megszületni ez a figyelés, ez a belső éberség. A csendes víz tükrében tisztábban felismerjük arcunkat, a tiszta hallgatás állapota a szív tisztaságával azonos. Alázattal, amelyben nem arra törekszünk, hogy elérjünk valamit, hanem arra, hogy egészen átengedjük magunkat Istennek, aki itt már elért minket. Cassianus mondta ezt, Evagrios tanítványa, 5. század. És nézzük a negyedik pontja ennek a ma esti elmélkedésnek, a szüntelen ima, a szemlélődés, egy új szemlélet. És arra kérlek, hogy álljunk föl, egy kicsit megfrissülünk, jó? A Szent Háromságot fogjuk megszólítani ezzel az imával, de mozdulatokkal. Ha lehet, gyere úgy ki a székek közül, hogy ne karambolozzunk. Nyugodtan, hogy legyen tered mozogni. És én fogom mondani neked, nem kell beszélned. És először abban a ritmusban, ahogy én mutatom, utána nyugodtan a saját légzési tempódban végezheted. Tehát hívni fogjuk a lelket, aki által azt mondhatjuk, hogy Jézus a Krisztus, és csak általa jutunk az Atyához. Erről szól ez a rövid, frissítő kis ima, amiben a Szentlélek temploma is bekapcsolódik, ebbe be tud kapcsolódni. Ugye egy szentély vagy, és a másik ember is az. És most befelé figyelve, azt mondjuk magunkban belégzésre, hogy lélek. Kilégzésre Jézus. Addig hajolok, ameddig tudok. Belégzésre Krisztus. Kilégzésre Abba. Lélek. Jézus. Krisztus. Abba. Lélek. Jézus. Krisztus. Abba. Még egyszer mondom, lélek. Jézus. Krisztus. Abba. És most néhányszor magad végez a te tempódban, lélekkel kezdjük. Nem kell egyszerre. És utoljára. Ezt sokkal hosszabban is, meg rövidebben is lehet tenni, kicsit megfrissíteni magunkat. A szemlélődés nagyon jó szó, benne van a szem, és a szemléletben is. A szemléletváltás az egy megtérés valójában, új látásmód. A kontempláció, a szemlélődés a gyógyít, a gyógyulás igazi útja. Kevés, de annál fontosabb szó ereje megmutatkozik a liturgikus imában és a szentségekben is. Az Úr minden követőjét tehát szüntelen imára, szemlélődő életre hívja. A szüntelen az igében így jelenik meg, hogy mindig, álhatatosan, kitartóan, éjjel-nappal. Hát ezt, aki állandóan teszi, az a Szent Háromság. Mi meg néha felocsudunk, és kapcsolódunk ehhez a szüntelen imádkozóhoz.
Lukács 18.1, ott van ez, hogy szüntelenül kell imádkozni, és nem szabad belefáradni. Első Tesszaloniki levélben is szüntelenül imádkozzatok. Efezusi levél, esedezzetek szüntelen, bensőséges könyörgéssel és imával a lélekben, a Szentlélekben. És a Kolosszai levél, az imádkozásban és a hálaadásban legyetek kitartóak és éberek. A szemlélődés egy új viszonyulás a teremtményekhez. Tanulunk tisztábban nézni és hallani. A gyerekek magatartása különben, de őtőlük ez nem elég, vagyis jó szokás, mert nem tudnak még más, nincsenek még gondjai. De ha felnőtt szemlélődik, akkor őtőle az már egy jó begyakorlott szokás lesz, őtőle már erény. Mert a mi szemlélődő izmaink egy kicsit elsorvadtak az évek során. Jobban elidőzünk a naplementénél vagy egy rózsánál, amikor lemondunk az ítélkezésről, és kifinomul az érzékünk a jelen pillanat, a jelen lét iránt. Hát beszélgetek valakivel, akkor nem azon gondolkodom, hogy még meddig tart, és mi lesz utána, mit kell csinálni, még 100 más dolgot, és jaj, mikor megy el. Na az akkor biztos, hogy nem vagyok jelen, és ezt megérzik az emberek. A szeretet címkérdés helyett azt kérdezi, ki vagy te? Ez egy nagyon szép idézet, Stiniszen Kármelita szerzetestől. Szó sincs arról, hogy a munka fenyegetné a belső életet. Jó, szintén imáról beszélünk. Arról van szó, hogy odaadjuk és elveszítsük magunkat, ezt pedig a munka közben ugyanúgy megtehetjük, mint csendes imádság idején. Simone Weil filozófus nő azt mondta, hogy amikor egy matek példát megoldasz, és teljesen odafigyelsz, akkor az egy imádságos pozíció, mert kiüresedek. Tehát éppen nem magammal, meg az elképzelésemmel, ötleteimmel legyen meg az én akaratommal vagyok tele, hanem figyelnek nagyon valamire, nem görcsösen, hanem hogy beugrik a megoldás. Ez a helyzet minden más munkára is igaz és tevékenységre, ahogy letörlöd az asztalt, ahogy takarítasz, ahogy sütsz, főzöl, beszélgetsz, kertben matadsz, bármi, az mind lehet szemlélődés így. Egy önkiüresedés, a figyelem az szeretet. Megtérés metanója, görögül, nósz az értelem, meghaladni a korábbi értelmezéseket. Ez nem hagyható ki a gondolkodás. Megújulás tehát gondolkodásmódban szemléletváltás. Nevesödő atyától tanultam, hogy mi a szösz. Szabadon, örömmel, szeretettel. Ezek egymással szorosan összefüggnek. Na már most, ha a szeretet a fő parancs, és az a harmadik, az azt jelenti, hogy az első két szónak feltételnek kell lennie. Nagyon sokan azért fulladnak ki a szeretetben, otthon, a családban, munkában, bárhol, szociális szférában is, papként is akár, mert az örömmel való feltöltöttség, mint a motornak az olaj, nem elég egyértelmű. Itt milyen örömről beszélek? Nem akármilyenről. Az evangéliumról. Mert vannak ilyen örömök, hogy 5-öst kaptam, nugátos csokit, vagy éppen azt mondták 3-adban, hogy rendkívül aranyos vagyok. Hát ez madarat lehet akkor fogadni velem, érted? Ha meg 3-an azt mondták, hogy nagyon nem, akkor meg tönkre megyek, érted? Ez a lufing. Ez nem az igazi énünk. Az öröm, amiről itt beszélek, az az evangélium. Azok elvehetetlen örömök. Remélem kiderül azért néhány diából, hogy mit értek én ez alatt, de a Szentírás erről szól. Mik azok az örömök, amik még a halálban sem vehetünk el tőlünk? Jézus még a halálban is életet ad bőségben. Jézus, ami pedig a halálban is életet ad bőségben. Na innentől kezdve aztán mit lehet elvenni tőlünk? Mindent megnyerni tudunk. Van egy olyan igazi énünk, amelyik állandóan csak nyer, mert hisz. Na most az öröm, tehát olaj a szeretet motorjának. Ha látod, még egy feltétel van, a szabadon. Valójában nem fogunk örülni, ha nem hisszük el, hogy szabadok vagyunk. Nem úgy, mint Isten, hogy ilyen mindenható szabadság, hanem úgy, hogy az életünket meg tudjuk élni hitelesen, jól. Hogy a parancsok, amelyeket Isten ránk bízott, azokat ő elénkélte, minden hozzávalót megadott, és képessé tett rá az ő erejéből. Tehát ez szabadság, ez nagyon komoly örömhír. Szeretni örülni, tehát csak szabadon lehet. Az igazi szabadság mindig örömhöz és szeretethez vezet, szívbelihez,
és csak a szeretet nevezhető szabadságnak. Tehát amiben nincs szeretet, az teljesen mindegy, mit mond rá, az nem szabadság. Nézd, milyen érdekes, Isten szabadítóként jött a földre, Jézus nem lett szabadítóként, másnak is hívhatnák, mondjuk szeretetnek. De ő szabadító. Örömhírt hozva, hogy szerethessünk. Itt a szösz. Szabadítóként jött, teljes elvehetetlen örömöt. Továbbra is szeretjük a virágcsokrot, amit kapunk, meg a finom ételeket, ha fizetésemelésen, tehát nyugodtan szabad örülni akár mindennek, apróságoknak, csak nem, hogy ezen csöngjünk, akkor függők leszünk, és nem az Úrtól. Függőségbe bocsátkozunk, az kellemetlen. Az rabságot jelent. Isten teljesen szabad, ezért tele van örömmel, és így végtelenül szeret. Isten és ember egy asztalhoz ül. Az, ami üres helyünk, ott egy tükör volt a Rubjov-féle ikonon, de te vagy ott, meg az egész egyház, és a világ valójában az emberiség. Szívről mondok pár szót, a Bibliában hemzsegnek a szívigék, és szinte soha nem az érzésekről szólnak. A köznyelv pedig az érzés helyének mondja a szíved. Szerintem azért ez nagy zavart támaszt rengeteg esetben. A szív a Biblia szerint, tehát a kinyilatkoztatás szerint, tehát Isten szerint a központunk. Az egész ember lényege. A Jézus szíve tisztelete az nem érzelgős. Az az ő egész személye. Meg a Mária szíve is. A szív mély egy belső kamra, ott épek vagyunk, itt lakik a Szent Háromság minden emberben. A teremtettségnél fogva, de keresztényként ez nagyon garantált, hogy az Istenben lakásos jelenléte van. Nem hol volt, hol nem volt, ha gonoszkodok, vagy önző vagyok, akkor megsértődik és elmegy, nem. Akkor én eltakarom a lufival, és fulladozok, és nem vagyok kapcsolatban a forrásommal, ennyi történt. Itt tudatos lehetek, a szív az gondolkodik, és a szív dönt. Ez egészen más, mint az érzés. Az érzés csak következmény, rendkívül jó csapat, de csak jelez. Mint a láz. Mit? Az, hogy a szervezetben gyulladás van. Jó, ez csak egy kép. Vagy mint a riasztóberendezés, olyan az érzés, hogy jelezi, hogyha betörtek. De nem azzal kell foglalkozni és sikor, hanem a betörővel. Nem a lázzal kell foglalkozni, hanem a gyökerekkel, nem a tünettel. És az érzésekkel foglalkozik az össztársadalom nagyon gyakran. Élménytársadalomban élünk. Érezd magad jól, a többi nem számít. Ez egy teljes hazugság. Ördögi hang. A legbensőnk, ahol találkozni tudunk Istennel, és ezt a bűn teljesen nem rontotta meg, csak megsebesítette. Gyakran idegenek vagyunk a saját szívünkben, héjainkon élünk, felszínesek vagyunk, ez a seb. Nézd meg, mutatok neked egy képet, ez van, akinek ismerős lesz a tenger, hullámzik, képzeljük így magunkat, ezek az érzések, a hullámok, jó? Szelek fújják, hajók mennek, borzolják. A tenger mélyén van a szív, itt lakik a Szent Háromság és én. Ez a döntés helye, a személy központja. Ehhez kaptunk kulcsot. Ez jelenti, hogy király gyerekek vagyunk. Jobb oldalon jön egy jó oszlop, öröm, hála, béke, erő, hit, remény, szeretet, bizalom, kiengesztelődés, bátorság, elégedettség, szabadság, biztonság, lelkesedés. Ez első hallásra mind érzésnek tűnik. De valójában elsősorban nem érzés, hanem ezek szívbeli döntések. Vagyis mindegyik mellett lehet dönteni, és ehhez kaptunk kulcsot Istentől. Amúgy meg is parancsolta mindegyiket, ami jobb oldalon van, amit az előbb felsoroltam. Ez mindegyik isteni felszólítás is. Légy bátor, légy erős, higgy, remélj, mindenkor örüljetek, szüntelenül hálát adjatok, szeresd még az ellenséget is, ne félj, csak higgy, meg ilyenek. Szabadság, felelősség és hatalom. Ez a kulcs, hármas iker, ezek mindig együtt járnak. Tehát olyan nincs, hogy valaki szabad, de nem felelős. Akkor az nem szabad. Szabadság, hatalom és felelősség együtt jár. Ha sok jó döntést hozunk a szívünkből, felfutottak a nyinak, akkor az azt jelenti, hogy kiegyensúlyozottabb lesz az érzésvilág. Mik a jó döntések? Az a jobb oszlop. Az az öröm, bizalom, hála, szeretet, ezek mind a jó döntések, szívbeli döntések. Ha sok ilyen van bennünk, ezek szavakban, tettekben nyilvánulnak, meg képekben, akkor kisugárzik a felszínre, és jóval kiegyensúlyozottabbak leszünk. És csak vannak a tények,
amit megváltott az Úr, az biztos. Vannak az érzéseink, amiket érzünk. Na most azt gondoljuk sokszor, hogy mi azt érezzük, ami történik, amit mondott a másik. Ahogy rám nézett, azt érzem. Nem. Örömhírként mondom, hogy nem, hanem az értelmezésünket érezzük, ami a szívünkben zajlik. Figyelj csak! Villámgyorsan értelmezzük a tényeket, amik történtek velünk, és villámgyorsan érezzük, mint a láz megjelenik, vagy a riasztó berendezés, ha betörtek. Úgyhogy valójában mi nem a tényekre reagálunk érzelmileg, legtöbb esetben, hanem tudod mire? A saját értelmezésünkre. És el is tűnik a felső hír. Nem vagyunk közvetlen kapcsolatban a valósággal nagyon sokszor, hanem a saját értelmezéseink. Elég is jó hallgatni, mert néha lebontjuk a saját értelmezéseket, felfüggesztjük, és azt mondjuk, hogy hát ezt lehet, hogy sokan így mondták, ezt lehet, hogy évtizedekig így gondoltam, de most éppen ezt felfüggesztem. És megnézem, hogy érdemes-e még továbbra is így gondolni. Most ezeken így átmegyünk, de kibontható ajándékok. Tudom, hogy nagyon nagy témák, de örömhíres témák lehet bontogatni. Anselm Grün szerint jónak látni az a hit. Jónak mondani az a benedicere, áldás, áldani, dicsérni. Kifejezem, hogy jónak látom. Ez a dicséret. És jól bánni vele az a szeretni. A mi osztályrészünk az áldás, a benedicere, hogy jónak mondjunk. Ehhez persze jónak kell látni, új szemlélet. Hivatásunk az ébrenlét, ébredj ember, és egyre tisztább látás, egy istenlátás, színelátás, hogy ne a fonákját nézzük az életnek, hanem a színét. Ez a felülnézet. Isten felől nézek. Alulnézetből kudarc a ködön, a kereszt, felülnézetből beteljesedett. Felfedezzük az Atya irgalmas arcát, ez az örök élet, mely már itt megkezdődött. Ha a színét látom, az túllátok az egón, az önző énemen, és felismerem, hogy a bűnös mindig saját bűnének az áldozata. A bűn olyan, mint a bumerán, visszaüt. Magában hordja a büntetését. Van sok ilyen, igen, most csak párat említek, aki másnak vermetás, maga esik vele. Ez az isteni felülnézet, ez a színelátás. Alulról nézve úgy tűnik, hogy aki másnak vermetás, az egy galádalak, aki egy csomó ártatlan betaszajtott a verembe. Sajnos közgondolkodásban, még a keresztény közgondolkodásban is ez van. Az a csúnya bűnös, hogy kiszúrt az emberiséggel? Nem. Az Isten kinyilatkoztatása szerint magát dögleszti a lufival, beleszorult a saját énnyébe, hamis énbe, ott fulladozik, mert bezárult rajta a lufi, és ha ez megkeményedik, az pokol. Úgyhogy örülhetünk, mikor kidurran, az azt jelenti, hogy még a földön vagyunk. Aki másra követ, hengerint, visszagurul az arra. Mindaz, aki bűnt cselekszik, szolga. Ez azt mutatja, hogy nagyon-nagyon nehéz helyzetben van a bűnös. Tehát haragudni a bűnösre, az azt jelenti, hogy lufiban vagyok én. Tehát én azt látom, azt gondolom, hogy velem szúrt ki. Tehát nem vagyok az ige szerint felülnézetben, színelátásban. És ha részvét kezd bennem kialakulni és irgalom, akkor benne vagyok a látásban, a hitben. Aki irgalmas, az lát. És aki lát, az irgalmas. Ezért Isten állandóan irgalmas, mert ő lát. A jelenlétben vagyunk, az egyensúly titka az, hogy itt és most abszolút jó. Ezt még elmondom, jó? Ez a három láb, még megmutatom újra. Az egyik láb a tér, az az itt. A másik láb az idő, az a most. A harmadik láb az életminőség, az az Isten neve, az egyik a jó, és a jelenléte. Akkor vagyunk jól, ha Isten jelenlétében van a mi kicsi jelenlétünk. Ez tudatosítást jelent, ez nem érzés. Most nagyon érzem az Úr jelenlétet, az egy csemeget, az egy ajándék, de inkább teljes tápláltság, mint bármi más. Ez nem a mennyország még, és már nem a paradicsom. Tehát itt szabad nem érezni Istent, érted? Szabad nem érezni a boldogságot, de nem tudni, azt nem szabad. A szívünk azt tudja, és dönt mellette. És csak azért merem azt mondani, hogy itt és most abszolút jó nekünk, ennek elég komoly oka, hogy ezt merem mondani, mert rendkívül naív állítás lenne, mert a Szent Háromság az egyetlen oka. Az Atya jónak teremtett mindent, és egyedül Isten jó, mondja Jézus,
A fiú jóvá váltott mindent, ami megsérült a visszaéléseink miatt. A jó és rossz tudás tájáról eszegettük és elcsaptuk halálosan a gyomrunkat, és ma is eszegetünk róla. Az azt jelenti, hogy én mondom meg, mi a jó az Istennek is. Imám abból áll, hogy megmondjam, hogy mit csináljon Isten. Neki azért jobb a fantáziája, mint nekünk, persze tőle kaptuk a miénket is, de ő átlátja a terepasztalt. Itt van egy ilyen karrier, hogy a melléktermékből a szarból trágya lesz, abból meg biogáz, és Isten műveli ezt, ez a megváltás. És a Szentlélekkel kiárat Isten szeretete a világ megszentelésére, vagyis a történelmet jóvá teszi, üdvtörténet. És ezért merem azt mondani, hogy abszolút tökéletesen és korlátlanul jó nekünk itt és most. Az a kérdés, csak mire figyelünk. Én nézhetem a szemetet is, csak rossz ízlésre van. Az Úr soha nem a bűneinket nézi, mert rendkívül jó ízlése van. És állandóan látja azt a jót, akit ő alkotott. Amíg még a földön él valaki, az utolsó leheletéig meg tudja menteni, mint a joglatort. A mi hiteles válaszunk erre az itt vagyok, az, hogy itt vagyok én is. Mivel az ő képe vagyunk, ezért képesek vagyunk szeretni. Azért jöttem, hogy életük legyen bőségben. Egy mai megfogalmazása a jó hírnek, kik vagyunk mi? Kis ingyen élő potyautasok, akiket az Úr a semmiből hívott be, az ő tenyerén vagyunk, színarany királyi gyermekké előléptetve, arccal az örök élet a mindenfelé. Tehát oda semmiből a mindenfelé haladunk. Na ez a nagy örömhír. Ha ezen van a figyelmünk, hogy a semmiből a mindenfelé tartunk ebben a pillanatban is, gyönyörűen, célegyenesen megyünk a mindenfelé, meg már most benne vagyunk, akkor ez karrier, tehát ez sikeres pályafutás. Ez komoly előléptetés és előmenetel. Az a jó, teljesen jó, legjobb, ami és aki épp van. És ez is ilyen nagyon naívnak tűnhet, mint a minden kegyelem, meg a minden javunkra válik. De ez nem naív, hanem isteni felülnézet. És pont az tud forradalmán lenni és nagyokat alakítani a történelemben, aki elhiszi, hogy megvan ez a nagyon jó háttérország. Miért? Mert az nem fél. Nincs úgy kiszolgáltatva, amúgy senki nincs, csak a tudatunk kiszolgáltat minket félelmekre. Onnan tudom, hogy mire van szükségem, hogy épp az van. És pont azért, mert tudom, hogy Isten itt és most abszolút belehelyezett a jobba, ezért lehet, hogy tudok nagyon élesen váltani valamit, amit kell. Tehát ez nem egy újasághoz vezet, meg nem egy bénultsághoz. Elfogadjunk el mindent, mert azt mondta Klára Bövéd, hogy minden jó. Nem. Itt és most állandóan benne vagyunk az abszolút jóban az Istenben, az ő jelenlétben, ezért vagyunk bátrak. Ha kell, nagy dolgokat is változtatunk. Mert benne vagyunk szüntelenül az abszolút jóban. Jó, és akkor itt ezzel be is fogom hamarosan fejezni. A szemlélődés, tehát teljes ráhagyatkozás Istenre, belső összeszedettség Isten jelenlétében, egy nagyon egyszerű, de igényes ima, és a belső béke és a szeretet tekintetének a felfedezése. A megtapasztalt lelki szárazságban mi szenvedünk, de nem a szárazság miatt, hanem mert mást akarunk. Látod, a tény a szárazság, a szenvedés az érzés, és közben az értelmezés. Ez nem most kéne, miért van így? Már megint nem ezt akartam, most nem tudok figyelni, csomó ilyen értelmezés a szívünkben, amiből meg kell térni. Mihelyt az ember elfogadja a szárazságot, az megtelik békével. Elfogadni, hogy kicsikét gyengék vagyunk, ez a hősiesség. És nézd csak, a sötét éjszakában egyetlen fény van, a hit. A hit az jónak látni. Lelepleződik minden illúzió, az önállóság, függetlenség, másoknál jobb lelki élet illúziója. Itt is bejön a szőlőtöves mondat, nélkülem semmit sem tehettek. És ezzel a képpel tartalmát befejezem mindjárt. A szőlőtövön maradunk, de arccal a tő felé fordulva. Jó, nem a fürtjeinket szemléljük meg a szomszédét, neki kicsit több szem van. Szem. Hanem valójában a szőlőtő felé fordulunk. Legyen ez az Úr ügye, hogy mennyi szőlő van. Nem kell görcsölni rajta, csak nagyon radikálisan rajta is benne maradni. Tehát a Jézus a kezdőket és a haladókat is ugyanarra hívja gyermeknek lenni, ráhagyatkozni. És
ezek ilyen aranyos kis technikák. Hát talán ezt megmutatom még. Jézuséva, keresztes Szent János azt mondta, egyetlen szót mondott az Atya, és az a Fia volt, és mindig beszél örök hallgatásban. És a léleknek a csendben kell meghallania. Köszönöm a szerető figyelmet. Akkor most megnyitnánk a lehetőséget arra, hogy akárkiben valamilyen kérdés, hozzászólás fölvetődött, akkor most meg lehetne tenni. Klára nővér áll mindannyiunk rendelkezésére. Nem tudom, hogy többet csak hogy a hátullevők is hallják, aki kérdez vagy hozzászól, legyen szíves, álljon már föl, és akkor szép hangosan mondja, legyen szíves. Az többet fölírtam, hogy az ima megzavarásában nem hallottam, hogy gyakorlatilag egy legkisebb dolog is megzavarhatja. Például, hogyha egy hasonlatot mondok, hogyha a szembe egy szálka ugye zavarja a látást. Ugyanígy az ima összeszedettségében és békéjében, hogyha valamilyen kis dolog közbejön, akkor teljesen kiesik belőle az ember. Például a szentségimádásban, hogyha hangosan beszélnek, zörögnek, akkor a béke, az ima békéje és az összeszedettségéből az ember kiesik, és utána nem tudja a lelkét ugyanebben az állapotban visszahozni. Picit megállunk itt. Ezt nagyon értem, de ez a második dimenziónk, a pszichológiai. Jó? Ahol elkezdjük úgy értelmezni a helyzetet, szívünkben értelmezünk, a tény az, hogy hallottunk valamiket. Az érzésünk az, hogy zavarba jöttünk, de nem a tények miatt, hanem mert úgy értelmezzük, hogy ennek nem szabadna most így lenni. És ezt mit csináljuk? Hadd mondjam azt, hogy Isten afelé akar vinni minket, hogy értsétek jól, ez a mennyországban lesz teljes, de a zavarhatatlanság. Tehát ha te imádkozni akarsz, akkor egyben biztos lehetsz, hogy tudsz. A Szent Háromság jelenléte miatt. Olyan nincs, hogy az a csúnya ember engem megzavar. Ez mikor mondjuk, hogy akadály a másik ember. Hát nem. Nem tud az lenni. Nem kapott rá hatalmat. Azt én adok neki néha. Hogyha én megnézem a Szentírást, akkor végig imádkozás van. Ha az Ószövetséget figyelem, akkor mindig imádkoznak mindenhez, munkához, terméshez, jó idősz, proféciához, a profécia beteljesedéséhez, és az Új Szövetségben Isten a tökéletes egységben jött az Atyával, és betöltötte Szentlélek, mindig imádkozott. Imádkozott, amikor tanított, amikor gyógyított, tehát fölmegy a hegyre, utolsó vacsorán és így tovább. Tehát ha ezt végignézem, akkor mindig az imában találjuk. És nekünk is éppen ezért szüntelenül imádkozni kell, amit ugye el is mondtál. Ha a mai evangéliumot nézem, akkor amikor a 72 tanítvány visszaérkezik, akkor Jézus felújjon örömmel, és dicsőítő áldóimát mond, hogy azt mondja, hogy pontosan nem tudom most már ilyet nézni, hogy dicsőítelek, áldlak Atyám, az eget és a földnek teremtője, mert elrejtetted a bölcseknek és az okosoknak, és megmutattad a gyengéknek, a kicsinyeknek, és ezért a kicsinyek azok, akik mindig tudnak hálát és dicsőítő és áldóimát mondani. Igen, és ez a mindig, ez értsük úgy, hogy a Szent Háromság csinálja mindig, mi pedig bele-bele kapcsolódunk. Tehát a mi szüntelen imánk a Földön, az egy kicsit olyan lesz, mint a csillagképek. Tudod, a döntszőszekérnek van vagy 7 csillaga? Talán. És a jó indulat összekötötte, de azok borzasztó messze vannak egymástól. A mi felébredéseink is néha messze vannak egymástól. Jó, tehát Isten a szüntelen imádkozó, és a jó indulata összeköti a mi ébredéseinket. Igen, hát a szüntelen ima az számomra nagyon fontos, és nagyon tetszik nekem Szent Ágostonnak a Krákos írt levelében az, hogy szüntelen ima az azt jelenti, hogy a szívünkkel állandóan kitartóan és szeretőteljesen kopogtatunk az ajtón gyakorlatilag,
És ami nagyon mély imádnak mondom azt, hogy a sóhajok, akár a szentségimádásnál többet jelentenek, mint a szavak, vagy például a könycsepp, a könyv, a sírás, az többet jelent, mint a beszéd, és akkor ugye van, hogy többet jelent, igen. mindig. És ez nekem nagyon azt mondom, hogy ez egy mély Isten kapcsolat, illetőleg, hogy hát ez egy mély ima gyakorlatilag. Igen. De az Isten összegyűjti azokat a sömlők, és a sóhajukról sem felekezik el. Igen. És ezért fontos, hogy a betegek is tudnak imádkozni, jó? Van, aki már olyan kámplec annyira ki van, hogy azt hiszi, hogy már imádkozni se tud. Köszönjük szépen. Következő kérdésre lehetőség. Nem, akkor visszaadjuk Olgának. Nekem is lenne majd egy Katika parancs. Nekünk itt a Lajosvárosi templomban a csütörtöki csendes szentségimádás néhány órája ad arra lehetőséget, hogy tényleg elmerjünk az imában és az Úrral együtt legyünk. Van egy kötött bevezető ima, kötött forma, és utána ránk van nézve, amikor beszélünk az Úrral. Én úgy emlékszem, annak idején volt a szentségimádás iskolája, hogy azt a formát is megengedték, hogy én mondjam el, amit szeretnék az Úr elé vinni, és akkor utána kérjem és hallgassam meg, amit ő mond. És én ezt jó párszor nem vagyok itt mindig, vagy nem tudok mindig jönni csütörtökönként, de jó párszor megtapasztaltam, hogy tényleg szólt hozzám, és a legutóbb is adott olyan tanácsot, amit most a magam hibáinak javítására tudtam fordítani, és gyakoroltam, és próbáltam, és mondtam a férjemnek, hogy most azt a tanácsot kaptam, türelmesebb legyek hozzá, és úgy, lehet, hogy a 60%-os sikerült megvalósítani. Ezt néha én is elgondolkozom, hogy ezt én mondom magamnak önkritikának, vagy valóban az Úrtól jön. A megtestesülés óta nem válik szét teljesen a föld és az égi, az Isten és az ember, mert mindent tőle kapod, még a légzésen is. Ha te találnád ki, akkor is tőle kapod. És összhangban van az igével. És még egy, hogyha hazamész és takarítasz, vagy főzöl, akkor is benne vagy a szemlélődés lehetőségével, a misztikában, nem csak a szentségimádáson, de az egy nagyon jó lehetőség. Köszönjük. És a férjed Tibi biztos, hogy nagyon hálás az Úrért, hogy ilyeneket mond neked az imádság. Következő kérdés. Nekem lesz majd, ha nincs más jelentkező. Klára nővér, hogyha ezt a szót halljuk, hogy imádság, imádkozni, ima, akkor még katolikus keresztény berkeken belül, ugye papi tapasztalaton még mindig az, hogy akkor előveszünk egy imakönyvet, és akkor abban szépen meg vannak írva az imádságok, és akkor kellő időt rászánok arra, hogy azokat az imádságokat végigolvasom, vagy adott esetben hangosan elmondom, közösségben olyan szentségimádási óra van, és hát ugye amit te itt fölvázoltál nekünk, az ezekben a dolgokban egy szó sem volt arról, hogy egy imakönyvet akkor előveszek, és akkor imádság címén, vagy imádkozás címén elmondom azokat az előre megírt imákat. Hogy van ez? Tehát mit kell csinálni, amikor imádkozni szeretnék, vagy imádkozni akarok? Jó-e az, vagy nem jó? Hát, világíts meg, légy szíves. Végülis az imának a csúcsa és forrása, ezt nem mondtam, de az a Szent Mise, és az megkötött. Tehát ott nagyon elővesszük a könyveket, nagyon kötött szabályai vannak, tehát igazából a legprofibb ima az kötött ima. De ebből forrásodik az, amiről itt beszéltem, és ha nagyon jó az a kinyitott könyv, akkor én nem vagyok ellene. Meg volt egy ilyen dia, hogy ez a szemlélődés nem szorítja ki a többi imaformát, hanem megtermékenyíti. Úgyhogy ahhoz, hogy tudjunk a szavakra egyáltalán figyelni, akár a Szent Misében, ahhoz nekünk csendben is kell menni. Ezt a keleti egyház egy kicsit jobban csinálja, mint mi. Tanulhat a keleti a nyugatitól, és fordítva is a nyugati egyház a keletitől. Azt mondta, nem tudom ki, hogy a zsinat, hogy 2 tüdővel lélegzik az egyház, a nyugat és a kelet tüdejével. És
Nem azért beszéltem a szemlélődésről, mert ez az etalon, ennél aztán nincs jobb, hanem azért, mert ebből kicsit kevesebb van az életünkben, mert leszoktunk róla, és elsorvadt ez az izmunk. A gyerekek tudnak ítélet nélkül szemlélődni, és köszönjük szépen, jól is vannak ilyenkor. Nagyon érdekesnek találják az életet. A unalom az felnőtt találmány. Jó? Az abszolút nem az élettel függ össze. Olyankor be vagyunk szűkülve, felszínesek vagyunk, és a héjainkon élünk éppen, amikor unatkozunk. Hadd mondjam ezt. Ez egy kényszer, hogy csinálni kell valamit, meg izgalom kell, meg érdekes kell. Nem. A naplemente nem kell, hogy mindig más legyen ahhoz, hogy rendkívül szép, gyönyörű és izgalmas legyen. Meg a napfelkelte. És minden nap visszatér. A jó dolgokat nem kell állandóan változtatni, és nem lesznek unalmasak. A mi bambulásunk lehet olyan, hogy nem figyelünk az igazságot. Tehát én úgy gondolom, hogy bátorság kell ahhoz, hogy elhallgatni az Úr előtt, hogy őt tényleg hallgatni, ez egy elköteleződés, mert ő a szó. Nem hagyom szóhoz jutni a szót, az kellemetlen. És félelem van sokszor, hogy ha most csak vagyok, csak csendben ott ülök az Úr előtt, akkor kiesek majd az imából. Hova fogok esni? Meg félünk az elkalandozás azoktól az akadályoktól, az maga az akadály, és félünk ettől. Meg agresszívek vagyunk sokszor, hogy most nem bírsz figyelni. Hát nem igaz, hogy nem bírsz figyelni egy 5 percet. Nem kell bántani magunkat, teljesen normális, végre leültünk csöndbe, hogy 1000 dolog jön. És akkor megtanulni a fókuszálni, hogy visszatérek újra meg újra. Szalézi Szent Ferenc mondta, hogy egy fél órán belül vagy órán belül 100-szor elkalandozol, vagy még többször, az nagyon értékes ima volt, ha mindig visszamész. Az 100 kicsi megtérés. Köszönöm szépen. Van-e még esetleg valakinek hozzászólása, kérdése? Ragadjuk meg az alkalmat itt az imádság vége felé, már imádság évének a vége felé, hiszen a Szent Atyánk ugye ezt az évet, a jövő évi Szent év előkészítéseképpen az imádság évének szentelte. Már lassan itt vagyunk a végén, és hát még jócskán kell tanulnom nekem is az imádságot. Meg mindenkinek. Tibor, parancsolj! Hát nem tudom szólni haza Tibor vagyok. Szeretném megkérdezni, hogy a szemlélődésnek tekinthető esetleg az, hogy én úgy megyek akárhová, tehát ide is úgy jöttem, hogy miért küldött ide engem az Úr, miért velük találkoztam, és mit akar nekem velük üzenni. És tehát, hogyha én bemegyek a városba, nem azt kérdezem meg, hogy bemegyek kenyéré, hanem még pont most megyek be. Még pont valakivel kell találkoznom, tehát ez helyes szemlélőzés esetleg, vagy tehát így is üzen az Úr nekem, tehát emberek által. Illetve az, hogy mondjuk oda benne a munkahelyen, csinálom a vajas tésztát, és akkor közben imádkozom rózsaszínűt, hogy próbálom magam szoktatni ahhoz, hogy zajban is próbálják meg, hogy az mennyire, tehát nem az ér valamit, hanem hogy ima formának tekinthető-e, illetve hogy ahogy változik az ima életem, én már annyi mindenkiért imádkozom, ugye, hogy annyi közösségbe járok, hogy ez az ima erejét, tehát hogy már annyira nekem kínos, hogy annyi mindent kérek, tehát a Jóistentől, hogy áldja meg az embereket, meg hogy segítsen rajtuk, meg egészség, betegség, hogy ez ennek az erejét befolyásolja, vagy annyi imát kell elmondanom, ahány emberé mondom. Tehát azért nem akarom összecsapni, hogy tudja úgy is, hogy kiért imádkozom, hanem azért felsorolom, hogy milyen csoportokért. Mire mondtad, hogy kínos? Tessék? Hogy ez nekem kínos, azt mire mondtad? Most arra mondom, hogy tehát ugye az emberek mondják, hogy már nincs pofám kérni, tehát így lefordítva. Tehát, hogy az Úrnak úgy is látja meg hatalmas, tehát, hogy nincs csak kérek. Tehát nem. Hálát is adott természetesen, csak hogy az ember állandóan csak kérni akar kérni, ugye hát az annyira. Igazából, ha elég nagyokat kérünk, az megdicsőíti Istent, köszönöm én is a hozzászólást. Megdicsőíti Istent, egy nagy királytól nem kicsi dolgokat kérünk, és sokat, és azzal ismerjük el, hogy ő valóban nagy. Úgyis hálát is adsz. Ez megy a szüntelen ima felé, hogy akár bolt, akár munkahely. Igen, hogy számítok arra, hogy Isten vezetése, jelenléte üzen emberekkel, mindenen keresztül. Az biztos, hogy nagyon hát annyira szeret minket, hogy mindent megragad. És csak így lehetséges nekünk a szüntelen ima, sőt még alvásunkban is lehet. Tehát ez mutatja, hogy nem jelent egy állandó tudatosságot,
akkor nem aludhatnánk. Nem kell mindig virrasztani, nem azt jelenti a virrasztatok, hogy akkor nincs alvás. Hát ott volt a Járicsi sorrend, első pontban volt az alvás. Néha lehet kivétel az a virrasztó, megtagadós, böjtös helyzet, de alapvetően mi virrasztó emberekké alvás közben is válhatunk a bennük lakó Szent Háromság miatt. Hogy bátran lehet kérni, az Úr örül neki, tehát ő végtelen, tehát ott nincs ilyen. Embernél lehet, hogy terhelnénk vele, és pofátlanság lenne, de nem Istennél. Minél jobban hiszük az Úrban, annál nagyobbak a kérések. És elhiszük, hogy megadja, tehát azért kérünk. Tehát aki nem hiszi el, hogy meg tudja adni, az nem fog kérni valószínűleg. Köszönjük szépen. Van-e még esetleg egy utolsó kérdésre van lehetőség? Ha nincs, akkor megköszönéssel lezárom szépen ezt a ma estét, mégpedig a következőképpen. Most az a tapasztalatom, hogy ilyen események alkalmával, vagy megköszönni, tehát úgy szóvirágokat nem nagyon tudok mondani, de miközben hallgattalak, kedves Klára nővér, óhatatlanul is visszaröpítettél az időben legalább 30 évre. 30 éve jelentek meg a Szent Ferenc kisnővérei azért rezedaszagú kis falunkban, Arlóban, és ezek a nővérek, köztük Klára nővér is, nem tettek mást, mint hogy bennünket, falubelieket meghívással éltek irányunkban, és vittek bennünket az oltári szentség elé. Nem csak szentmisére, hanem mai napig emlékezetesek számomra a vasárnap délutáni szentségimádások. Ahogyan délelőtt megvolt a szentmise, és vasárnap délután pedig hívtak bennünket szentségimádásra, akár tél volt, akár nyár. Télen is. Olyan hideg volt az arlói templom, hogy befagyott a szentelt víztartó, benne a sós víz, de a nővérek is fölszerelkezve, csizmával, stb. Szőnyeget legurították az oltár elé, és 0 fokos hidegben ott imádtuk az oltári szentséget a 90-es évek közepén. És hát ugye 3 imamód volt. Az egyik, hallgattuk a nővéreknek a gyönyörű szép gitáros énekeit. Eleinte nagyon nem tudtunk bekapcsolódni, csak az a harmónia, ami abból áradt, úgy átjárta nekünk falubelieknek a szívét, lelkét. Aztán utána volt a szóbeli ima. És hát ugye a szóbeli ima, amikor dicsőítették és magasztalták az Urat, akkor megint csak elakadt a lélegzetünk, és az volt a benyomásunk, hogy milyen gyönyörűen tudnak ezek a nővérek imádkozni, és utána a szegényeknek volt egy nagyon komoly feladatuk, meg harcuk is e tekintetben, mert amikor a Szentlélek szemináriumot végeztük, és arra bátorítottak és buzdítottak bennünket, hogy hát akkor most mi is imádkozzunk az Úr jelenlétében, ott volt bennünk a kisebbségi komplexus, hogy dehogy szólalok én meg, mert hogy fogok én úgy beszélni, vagy úgy imádkozni, mint ahogyan a Klára nővér, meg az összes többi nővér, és szegények vért izzadtak, hogy így mondjam, emlékszem, hogy de hát szólítsátok meg az Urat, és bennetek is hadd váljon szóvá, meg mondattá. És hát nem azt mondom, hogy mindenki, de azért nagyon sokan hallgattunk rájuk, mert tanítottak bennünket imádkozni. És a harmadik imaforma az a csend volt. Kinyitották előttünk a rendháznak a kápolnáját is, és odaültettek bennünket az oltári szentség elé, és csöndben kellett lenni. És én akkor szívtam magamba a katolikus keresztény imádságnak az alapelemeit. És a papnevelő intézetben is, akár itt Egerben az alatt az 1 év alatt, akár Budapesten az 5 év alatt, de mind a mai napig. Én abból az imádságból élek, amit nekem ők annak idején megtanítottak. És hát nagyon örülök, hogy fölemlegette Katika ezt a lehetőséget, ahogyan tőletek tanultam, amikor csak tudom, én is kinyitom az oltári szentség házát, az imádság házát, a templomot, és idézőjelbe téve odaültetem az embereket az oltári szentség elé, és csendben. Ahogyan az öreg bácsika, ugye mindenki ismeri a történetet, én nézem őt, ő néz engem, és közben pedig megtörténik a számtalan csoda, a gyógyulás, és így tovább.
Úgyhogy én nagyon-nagyon hálás vagyok nem csak ezért a ma estéért, hanem a Teremtő Istennek az életembe való belépéséért, és köszönöm, hogy ti közösségetekkel ennek eszközei, csodálatos eszközei voltak, és a Jóisten adjon neked még a missziódhoz, a küldetésedhez, a küldetésedek teljesítéséhez sok-sok kegyelmet és hát impulzust, és a Szent Ferencnek, az összes Ferences Szentnek és a Szűzanyának a szeretetteljes imái kísérjen téged, meg benneteket egész életet. Köszönöm. A figyelmeteket, ugye mi szeretet, és én biztos vagyok benne, tehát, hogy az életszentség, a misztika, a szüntelenül mindnyájunk hivatása, és hadd mondjam, hogy a többi ember is, aki kívül van. Érdemes úgy nézni rájuk. Ha valaki gondolja, hogy segítség lehet neki, Sóha imát hoztam, Bükszent keresztről. Ez egy imanaptár az év minden napjára egy mondat. Kilégzés belégzésre, és az első oldal hátán van egy magyarázó szöveg. Többi az egy-egy hónap, nővérek fotózták, és néhány teát is hoztam, még esti teakeverék. És hogyha valaki szeretne vinni belőle, akkor adomány fejében vihet, és azoknak segít, akik a leggyakorlatos házba, a Betlehem házba jönnek, de esetleg nem tudják kifizetni a teljes hozzájárulást. Ott a pultnál lehet majd megvásárolni. Még mielőtt akkor az áldással elbúcsúznánk, néhány hirdetés. Ugye a LAK Egyesületnek a Lajosvárosi Szabad Egyetem előadás sorozata folytatódik, terveink szerint már csak jövőre, januárban a vendég, akit majd szeretnék meghívni, illetve már meghívtam, és igent mondott szóban, Tóth Imre református lelkész, aki az ökumenikus imahét után tervezem, hogy eljön hozzánk, és hát mi keresztények, hogy így mondjam, együtt kell, hogy haladjunk az Úr országának az építésén, úgyhogy majd fogjuk a konkrétumokat hirdetni, szeretettel várok mindenkit. De még mielőtt ez a szabad egyetemi előadássorozat lenne, majd januárban, decemberben is lesz még LAK program, mégpedig a Korc együttes, akit itt Eger városában nagyon sokan ismertek, meg szeretünk. Ők is jönnek majd egy kis karácsonyváró koncertet adni, ugyancsak ide a Találkozások házába, meg nem tudom mondani, hanyadikán, december 20-án vagy 21-én, egy szombat este, arra is szeretettel várunk benneteket. Egy egyházközségi programot is hadd hirdessek, ugye az adventben szeretnénk együtt járni a Szűzanyával, szépen Betlehem felé, csütörtökön imádság lesz 5 órától a templomban, aztán utána pedig egy adventesti filmnézés itt a Találkozások házában, és mivel csütörtök, az Lajosvárosban szentségimádási lehetőség, utána még ez csendes szentségimádási lehetőség kompletóriummal. Ez csak úgy mondjam így ajánlásképpen, vagy hirdetésképpen mondtam. Azt hiszem, hogy mindent említettem, egy áldással búcsúzzunk ezen mai szép adventi estén. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel. Boldogságos Szűz Mária, valamint Szent József és védőszentjeitek, őrangyalaitok közbenjárására, áldjon meg benneteket és minden családtagotokat a mindenható és irgalmas Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Menjetek békével. Istennek legyen hála. Dicsértessék Jézus. Áldott adventet és karácsonyt kívánok. Köszönjük, viszont kívánjuk. És még Arlóban van? Ott is, meg Miskolcon is. Ja, aha, Meg Miskolcon. Szentkereszten. Ja, meg Szentkereszten. Igen, ez a 3. Köszönjük. Mindent tudok kívánni. A fősz az rögtön különben. Mondom, örömmel szeretem. Én januárban, februárban Ez egy életprogramok. de ki van kapcsolva egyébként. Igen, én hogy rendszerűen megmaradt legalább csak a évben voltam és közösségben. Megyek, most én megvettem, amit akartam. Ezt nem kéne lezárni? Szeretettel.
megszeretett, ha elkezded. Először én is azt hittem, hogy de utána meg számolom, és akkor jól van, hát jó értetlen nekem. Igen, hát több csendet kaptam. Szívesen, többieket is üdvözlöm.